Sziasztok srácok! A mai napon kezdek egy olyan YouTube csatornát, lesz majd egy Discord szerverem is. Szombatonként lesz live, hetente egyszer lesz a nézőkkel játszás. Majd oda kérek majd adminisztrátorokat, hogy aki spamel, vagy csúnyán beszél, a spameléseket egy napra lenémítani, a csúnyán beszédet kibannolni azokat. YouTube-on is ez a szabály van. És amúgy ennyi. Majd jöhettek játszani, várlak titeket. Majd mehetünk ilyen Leviatán, Terral Shark, ilyeneket. De lehet, hogy kéne nekem egy kis segítség. Dragon Talont akarom most megszerezni amúgy. Jól állok, van rá pénzem. Már csak kell hát már csak nem kell ellenfeleket. És ami meg lesz. Master kell rá, és ennyi. Utána majd jövök trédelni. A Yetit azt van egy Yetim, azt majd lehet, hogy be fogom menni. De lehet, hogy eltrédelem, ha valaki adják a jó cuccokat. És amúgy ennyi. Nem terveztem olyan hosszúra ezt a videót, majd még lesznek videók. Majd szólok, ha kész lesz a DC csoport. Olyan napokon belül meg lehet. És ennyi. Majd mit nem beszéltem meg. Ilyen szabályok azok érthető. A csúnya beszéddel ban jár. Be lehet engem rendelni, itt a nevem. És amúgy ennyi. Megmutatom a Yetimet. Ezt a Yetim. Olyan furcsaim vannak. És ennyi. Sziasztok!